Sziasztok! Jó hír vidékről. Sikerült alkatrészt szerezni a laptopomba, úgyhogy ezzel már nincs probléma, tudok újra videót szerkeszteni. A másik jó hír vidékről, végre megérkezett ez a könyv, több hét várakozás után, úgyhogy ez újabb Bushcraft könyvtár videó lesz. Pár szóban ismertetném a könyvet, meg egy kicsit a kontextusról. Magáról a Bushcraft könyvtár sorozatról annyit szeretnék mondani, hogy lesz még több könyvajánló, ilyen pár perces bemutató, illetve mindegyik könyvhöz fogok csinálni egy lejátszás listát, és a könyvből kiszedett tudásanyag, és az abból készült videók majd ezekben a lejátszási listákban lesznek, úgyhogy könyvenként is lehet majd nézni a dolgokat, úgyhogy ez a szolgálati közlemény vége. Szóval, így mutatom, hogy ez a könyv nem más, mint a Primitive Technology második része, Ancestral Skills névre hallgat. Megvan az első része is PDF-ben, úgyhogy azt emiatt nem tudom itt lobogtatni. Ez szerintem egy nagyon egyedülálló könyv, és igazából az összes olyan tudásanyag, meg készség fel van benne sorolva, amit a mai értelemben primitívnek nevezünk. Tehát amikor az ember felmegy mondjuk a YouTube-ra és primitív videókat néz, akkor jó eséllyel találkozhat olyan készséggel, amit ebből a könyvből szedtek ki. De azért mondanám, hogy nem ez az egyetlen ilyen könyv a témában, rengeteg van, illetve több mozgalom is, úgyhogy egy kicsit a hátteréről is fogok majd beszélni a könyvről. Maga a könyvet ilyen 1998 és 2001 között adták ki, és igazából nem is könyv, hanem ilyen válogatott cikkek gyűjteménye. David Westcott válogatta össze. Ő alapította meg a Society of Primitive Technology társaságot Amerikában, és az ilyen primitív életmódot, technikákat gyakorló embereket gyűjtötte maga köré, és ezekből készült cikkek, kutatások, eredmények vannak a könyvben publikálva. Teljességigénye nélkül, mi található benne? Csontfa és kőeszközök készítése, használati tárgyak készítése, természetesen primitív módszerekkel, vadászeszközök, íjak, nyilak készítése, agyagmunkák, kéregmunkák, gyűjtögetés, vadászat, csapdázásbőr, kiképzés, tűzgyújtás, és a többi, amit nem is tudok felsorolni. És akkor itt térnék rá a tágabb kontextusra, hogy arra, hogy mi is az a könyv, illetve ki David Westcott. Az egész az 1960-as évekig nyúlik vissza, amikor is Larry Dean Olsen elkezdte oktatni ezeket a primitív technológiákat, készségeket, igazából ő újra felfedezte, és az akkoriban ez nagyon egyedülállónak számított. Meg is alapította a Boulder Outdoor Survival School-t, ami a mai napig hát talán az egyik, ha nem a legrégebbi működő iskola ilyen témában, illetve megírta az Outdoor Survival Skills nevű könyvet. Mai napig, több évtizeddel később is még ezt kiadják, és igazából ilyen úttörő könyvnek tartják, illetve az is. Mai napig hivatkozási pont, és lényegében primitív túlélési technológiák vannak benne. Igazából a Utah állambeli sivatagos, hegyes sziklás környékekre íródott a könyv, de szerintem általánosságban bárhol fel lehet használni benne a tudást. Egyébként ez a Boulder Outdoor Survival School nagyon durva képzéseket nyom, tehát híresen hírhedten nehezek, ha az ember elmegy oda tanulni. Vannak ilyen 30 napos elvonulások is, amikor konkrétan a sivatagban 30 napig élnek az emberek, és üres kulacsal kell elindulni, úgyhogy erről ennyit. És akkor hozzácsatlakozott Dave Westcott is, ugye működött közre az iskolában, a kutatásokban. Mint ahogy mondtam, később megalapította ezt a Society of Primitive Technology-t, illetve összegyűjtötte ezek a hasonszörű embereket, és végében ilyen kutatóközösségé formálta, és ilyen tudományos igényességgel kutatták és kutatják mai napig ezeket a dolgokat. Emellett megalapította David Westcott a Rebistic nevű rendezvényt, ami több évtizeddel megrendezésre kerül.
és lényegében itt gyűlnek össze az összes ilyen primitív életformát művelő emberek, és ezt szó szerint úgy kell elképzelni, hogy bőrruhában köveket pattintanak, tűzfúrással gyújtanak tüzet, gyűjtögetnek, vadásznak, és egymással ugye tapasztalatot és tudást cserélnek. Nem mellesleg ugye Morszkolanszky, Cody Landin, meg még sok más, ugye ők is rendszeres résztvevői voltak ennek a rendezvénynek. A harmadik szereplő, aki a képbe került, az nem más, mint David Halliday. Ő is egy igazi legenda. Szerintem itthon nem sokan hallottak róla, de a munkáját mégis mindenki ismeri. Ha valaki látta Tom Hanks-el a Számkivetett című filmet, akkor azt Dave Halliday-nek kell megköszönni, ő volt a tudományos szakértője a filmnek, és a tűzeke technológiát ő tanította meg Tom Hanksnek, illetve magát a Wilson karakterét, az David Halliday találta ki. Ugye ez a labda, amire festékkel rá van nyomva a tenyere, ezt ő találta ki, úgyhogy ezt neki kell megköszönni. Az összes név, amit amúgy felsoroltam, az túlzás nélkül lehet mondani, hogy az észak-amerikai bushcraft és túlélésnek a titánjai. Évtizedek óta tanítanak, oktatnak, kutatnak, és közé teszik mindezt könyv formájában, úgyhogy én is szándékozok majd ebből bemutatni dolgokat. És igazából ennyi lett volna a rövid könyvismertető. Még a végére annyit, hogy mutattam már az előző részből, tehát ennek a könyvnek az első részéből tudást. Az egyik ugye a hálókötés, illetve a hálókötő tűfaragás, ezt ebből a könyvből szedtem ki, tanultam meg. És beindult a népi hangszer. A másik dolog David Halliday-ről, hogy ha lehetett látni ezt a cserélhető fejes tűzfúrót, ezt is én tőle nyúltam. Úgyhogy lesz még ilyen, úgyhogy akit érdekel, azt tartson velem, és köszönöm a figyelmet.